Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a Kapszulás DAO Egberts Omnia kávé. Sok mindent lát. Minél többet lát, onnan inkább rájön, hogy nem tud semmit. Elkezdjük, jó? Jó, rendben van. Ma estére dr. Csillek Andrást hívtam meg, aki orvos, főorvos ráadásul, ugye? Szerintem ön nem is tudja, hogy miért választottam ki Miskolcról. A HVG-ben pár hónappal ezelőtt olvastam egy interjút, és abból nekem valami olyasmi derült ki, hogy ön nem egy szokványos, nem egy szabályos orvos. Most persze gondolhatja, hogy negatív vagy pozitív értelemben megnyugtatom. Ráadásul ugye tavaly tavasz óta, mióta van ez a koronavírus járvány, azóta ön ott a frontvonalban dolgozik a Miskolci kórházban, és miután a kamerákat meg az újságírókat nem nagyon engedték be, sőt egyáltalán nem engedték be, mióta tart ez a járvány, úgy gondoltam, hogy valaki első kézből onnan a frontvonalból meséljen már erről, és nem csak az objektív, hanem a szubjektív dolgokat is. De mielőtt belekezdünk, a nézőknek mondom, ezt mindig elfelejtem, úgyhogy most aztán hangsúlyosan mondom, hogy kérem szépen, hogy iratkozzanak fel, már csak azért is, hogy mielőbb egy közösség legyünk, önök és mi. És akkor belekezdünk dr. Csillek Andrással, akinek az életrajzát röviden összefoglalom. 1979-ben született, 41 éves, édesanyja jogász, édesapja mérnök, a Debreceni Orvosi Egyetemre járt 1998 és 2004 között. 2 szakvizsgával is rendelkezik, egyrészt infektológus, másrészt gastroenterológus. Jól mondtam mindent? Jól, felesége jogász, és 2 gyerek boldog édesapja. Kezdjük azzal, hogy ha a kórházakat nem zárták volna le, mint ahogy lezárták tavaly márciustól, áprilistól, mit láthatott volna a nyilvánosság, illetve amit láthattunk volna, az mennyire volt elborzasztó? Tehát volt-e indokoltsága annak, hogy nem mutassák meg a közönségnek, hogy mi van a járványkezelő kórházakon belül? Azért volt lezárva, mert azért valljuk be, hogy a magyar egészségügyi állapota betont nézve is, tehát a infrastruktúrás van, ahol nagyon rendben van, de van, ahol nincs annyira rendben. Gyakorlatilag, hogyha van egy olyan betegség, ami ráirányítja a figyelmet a kórházakra, és oda beengednek egy csomó kamerát, akkor esetlegesen én azt gondolom, hogyha a kamera nem azt fogja venni, hogy mondjuk mi történik a folyosón, hanem elkezdi venni az állapotot, akkor annak én azt gondolom, hogy politikai kára tud lenni, és akkor azt gondolom, hogy már meg is beszéltük azt, hogy miért nem engedtek be ebben a szituációban kamerát. Tehát nem feltétlenül szerencsés. Tehát a lerombolódott egészségügyet nem akarták megmutatni, nem, már pedig van. Az egészségügy Magyarországon többségében eléggé rossz állapotban van. Így van. Na most nem éppen az volt a legnagyobb baj, hogy nem elég halálos, és ezt most tudom, hogy szörnyű kimondani, de mégiscsak így gondolom, nem elég halálos volt ez a járvány ahhoz, hogy az emberek komolyan megijedjenek? Nem tudom, mi az eléggé halálos definíciót. Hogyan lehetne, hogy mondjam? Én a másik oldallal ellentételezem. Az emberek nem ijedtek meg eléggé, mert akit nem érintett, az közösségi terekben, ahogy csak lehetett, igen, de ha egy olyan vírus lett volna ez, aminek a halálozása mondjuk 40%-os, vagy 50, aminek tényleg az úr irgalmazzon nekünk abban a helyzetben, tényleg ilyen drámai tudok mondani, akkor már úgy majdnem úgy mindegy, hogy mit mutatunk. Akkor az olyan lett volna, mint Csernobil, vagy nem tudom én mit mondjak. Akkor sátrakba állnának az emberek, vagy nem is tudom, az utcákon. De pont azért, mert nem engedték be a kamerákat, nem engedték be az újságírókat, nem tudta azt a természetes veszélyérzetet sem létrehozni mondjuk a sajtó, a közönség számára, ami óvatosabbá tette volna a többséget. Én nem akarom azt az álláspontot védeni, hogy ne engedjünk be kamerát. Én azt mondtam, hogy be lehet engedni kamerát, csak nem feltétlenül azt kell mutatni, hogy ne menjél be a kórház, mert úgyis meghalsz. Ha már valamit mutatni, akkor azt kellett volna mindenáron súlykolni, hogy nagyon sok a beteg. De ugyanakkor azt is mondta egy interjúban, hogy jó lett volna megmutatni, hogy mi is emberek vagyunk. Az, hogy az orvosok és többiek is olyanok, mint mi többiek, tehát hogy köztük is vannak már, mint az orvosok között is rettegők, gyávák, bizonytalanok, ostobák, felelőtlenek? Szóval mit kellett volna megmutatni? Így van, azt, hogy mi ugyanolyan emberek vagyunk, mint a többi ember, hogy nem kell, hogy mondjam, egyrészt nem kell túl misztifikálni ezt a történetet, nem kell piedesztálra emelni, viszont nem kell letolni sem. Tehát látni kell, nagyon sokan kollégák is, amikor bejött a járvány, azt kérdezték tőlünk, ugye mi akikkel fertőzések, hogy és haza fogtok menni?
Hát már ahogy hazaviszik, akkor a baj. Így van, hogy hazaviszik a baj. És kérdeztem, hogy miért te nem? Hát felem, ha akarsz, aludjál bent, én inkább hazamennék, és felbontanák egy sört a sokan megrettentek az orvosok közül is? Leginkább az ismeretlentől való rettegés az, ami az ismeretlentől való rettegés, az információ. Azért minden kollega nagyon igényli az információt, mert azért ez ugye alapvetően okos emberekről van szó, akik szeretnének mindent többet megtudni, és az elején mi sem tudtunk semmit, hát ki tudott, senki nem tudott semmit. Egyébként nem új vírusról volt, aki megfutamodott például? Volt. Az azt jelenti, hogy elment inkább? Pénzre. Elmentál pénzre? Volt, persze. Persze, volt. Ez nyilván demoralizáló, nem jó érzés. Azok a kollégák, akik feladták, vagy gyáván megfutamodtak, azokról más véleménye lett? Tehát más ma a hozzáállása ezekhez, mint korábban volt? Nem? Szemükbe tud nézni, és nem is nézi le őket? Nem nézem le őket, de most nem... Mivel magyarázza magának, hogy ez az emberi adottsága, és kész? Igen, a humánumból fakadó történet, igen, ilyenek is vagyunk, igen. Tehát nem. Nyilván én ilyen szituációban nem vagyok boldog, tehát azért nem örülök, amikor a 4. kollégáról hallom, hogy hirtelen átrendelték a fertőző osztályra, és akkor táppénzzel van, és elszelel. Tehát nyilván ez ilyenkor egy-két keresetlen szó azért kicsúszik az ember száján, de most, hogyha utána találkozok vele a folyosón, nem mondom neki, hogy te ilyen olyan... Nem beszélte meg egyikőjükkel sem? Nem. Szóba sem hát nem is az én feladatom. Hát de nem is az én feladatom. De önöket hagyta cserbe, vagy önt hagyta cserben? De nem engem hagyott cserben. Tehát azért nem vagyok osztályvezető főorvos, nem én vagyok a főnöke ezeknek az embereknek. De több terhet rakott arra az orvosra, aki ott maradt a fronton. Ez egyértelmű, tudja ő ezt maga is. Igen? Persze. Lát a szemükben valamiféle, hogy mondjam, szégyent? Tehát a front se tudja. Tehát nem, még tudja, csak nem is lát olyan. Franc se tudja, hogy mit látok. Tehát azért nem, hogy mondjam, ezek. Tehát azért nyilván most ezt nem úgy kell elképzelni, azért nem akarom, tehát nehogy az, hogy nem azt akarom kihozni, hogy itt azért tömegével fordulok ilyen, csak volt ilyen spektruma is. Tehát azt voltak ilyen arcok. Igen, voltak ilyen kollégák, akik ilyenkor azt mondták, hogy inkább elszelelne. Ön például nem tartott semmitől, nem félt? Hát olyan helyzettől estem kétségbe, amikor összevontak 2 kórházat, és 77 beteget mozgattak át egy éjszaka alatt egyik kórházból a másikba, mert annyiról derült ki, hogy fertőzött. És azért, amikor 77 beteg érkezik egyik helyről a másikra, azért az elég kétségbe. 77 betegre hány orvos, hány ápoló jutott? Megvoltak az orvosok, meg az ápolók, hanem itt az a lényeg, hogy egybe jött ennyi. Tehát, hogy ez nem az utcáról jöttek, hanem át kellett mozgatni egyik épületből a másikba, ennyire derült képen, hogy fertőzött, vagy bármi ilyesmi. Tehát azért ezek elég kétségbeejtő helyzetek. Nyilván itt nem arról van szó, hogy ellátatlanok voltak ezek a betegeket, még reggel levizitelte a orvos, aztán kiderült, hogy covidos, hogyha jött át a covid osztályra. És akkor ez nem 1 vagy 5, vagy nem tudom, 10, hanem itt 70. És akkor... Családja, a felesége hogy vette, hogy ön minden nap oda bejár, nyilván védőfelszerelésben, de aztán... Hozzá van szokva. Igen? Hát persze, mindig meg szokták kérdezni, hogy nem félek-e, hogy hazaviszek-e valamit a családnak. Ugye ez a Covid járványig, ezen a kérdésen mindig nevettem, mert mindig elmondtam, hogy én nem légúti osztályon dolgozom, hanem főleg hasmenős, meg járványos mágyulladás, meg agyhártyagyulladás osztályon, ahol ezek a betegségeket tudjuk, hogy terjednek, ezek döntően nem légútiak. Úgyhogy én nem viszek haza semmit, viszont az én gyerekem hazajön az óvodából, hazahozza a nátát, amit én elkapok, és beviszem a fertőző osztályra, és ott megfertőzöm. Tehát 2 oldalról kellett önnek tartania, igen, hogy a családtól is esetleg elkap valamit. De azért ez más volt, tehát ez légúti vírus, és azért ezt elkapták, elkaptuk. Tehát azért ez akármilyen védőfelszerelés, de azért nézze, azért ez a munkánk. Tehát most ez olyan, hogyha azt kérdezné, hogy mit tudom én a pincére, fél attól, hogy lejti a tányért. Tehát biztos fél tőle, de hát attól még időnként lejti. Hát el is kapta közben, arról értesültem, ugye? Elkapta a Covidot. Igen. Vagy egy évig húztam az ellátásban, tehát azért nem arról van szó, hogy az első héten megfertőzöttem. Nem? Mikor? Hát egy év után, tavaly decemberben. És milyen súlyosan? Hát elkapott rendesen, tehát sokáig húztam, bíztam benne, hogy én az enyhébb kategóriába fogok tartozni, de a 8. nap után éreztem, amikor még mindig lázas voltam, hát nyilván, mert valamennyire értek hozzá, tudtam, hogy 8 napon túli láz, hőemelkedés azt jelenti, hogy még mindig vírusszaporodás van, és tudtam, hogy van egy olyan gyógyszert, amit lehet adni, de azt már nem kaphatom meg otthon, mert azt ugye a tablettás gyógyszert azt szedtem, de van egy, amelyik vénás, hogy ilyen csúnyán fejezzem ki magam, és tudtam, hogy az be kell menni a kórházba. És mondtam, hogy na akkor ez karácsony után volt, december 27-én, mondom, bemegyek a kórházba.
és bementem a kórházba. Én csak úgy terveztem, hogy bemegyek, és lecsörgettem ezt az infúziót, és hazaflangálok. Ilyenkor egy másik kollégára bízza magát? Hát, vagy folyamatosan konzultálnak? Gyakorlatilag, de hát egy helyen dolgozunk, tehát ez nem olyan, elmondtam, hogy mit bejöttem, hogy na lányok, akkor jöttem, akkor akkor csináltak szobát, akkor befektettek, akkor és akkor ráhúztam a szaturációmérőt az ujjamra, és akkor az mutatta, hogy 88, hogy ott nem kinek Az van. mit jelent? Hát az, hogy kevés az oxigén a vérembe. Azt mondtam, hogy na, akkor ez szívás. És akkor utána és ott tudtam, hogy ez benn fog maradni, mert oxigén kellett. Lélegeztetőgépre is került? Csak oxigén kellett. Tehát a szervezete legyőzte végül is. Hát kaptam gyógyszert is, meg a szervezetem is legyőzte, de azért oxigén, és akkor ugye 2 nap múlva bejöttek a kollégák, és akkor úristen, ott ugye, mint a többi beteg, ez a maszkos oxigén az arcomon, hát ezt nyilván nem jó senkinek se látni. Volt egy olyan pillanat, amikor azért megijedt attól, hogy az állapot esetleg fokozódik? Persze, nyilván. Igen? Nyilván volt. Vagy egy orvos pontosan tudja, hogy mikor, milyen fázisnál jár, és akkor képes a saját sorsát kézben tartani. Persze, hát igen, csak nem tudtam, hogy a 2-es és most mondok valamit, a 2-es átlépe a 3-asba, vagy a 3-as a 4-esbe, hát ezt ki tudja előre. És akkor szorongott? Úgy, persze, mint egy beteg? Úgy, mint egy beteg. Úgy, mint a beteg, de próbáltam nagyon jó képet vágni, és nagyon fegyelmezetten viselkedni, hogy ne lássák rajta. Tehát semmi cinizmus, vagy valamilyenféle nincs. Nyilván cinizmus az volt, de mindenfelé, de egyébként nem, tehát próbál az ember úgy tenni, mint hogyha minden rendben lenne, jó. Tehát ugye amikor nyilván ez úgy kell elképzelni, hogy van egy szoba, van rajta egy ablak, és akkor benéznek a kollégák. És amikor először megláttam a fiatal rezidens kollégák arcát, úristen. A főorvos úr itt fekszik betegként. És mondta, hagyjátok már abba, hogy én tartom, még én tartsam bennetek a lelket. Jó vagyok, nyugodjatok meg. Tehát, hogy... Azt is említette egy interjúban, hogy az ön személyisége nem felel meg az orvosokról táplált illúzióknak. Milyenek az orvosokról táplált illúziók? Hát ez a nagyon magabiztos, nagyon komoly, nagy tudású, aki mindig a... És maga nem ilyen? Vagy mi tekintetében vannak hiányai? A volt főnököm erre mondta, hogy nem mondjak ilyet, mert most akkor miért húzom le saját magamat. Tehát nem talán próbálok én őszintén, tehát hogy itt megmondja a beteg, hogy nem tudom, doktor úr, mi bajom lehet. És akkor ez most nyilván nem Covid, én is mondom, hogy nem tudom. Na most azért ezt mondani, hogy nem tudom, ezt nem minden orvos vállalja be. És ez előny vagy hátrány az ön foglalkozásában? Hát igen, nagyon nehéz megmondani. Van, amikor előny és van, amikor hátrány. Erre van egy jó történetem, az egyik háziorvos kollega mesélte, hogy bejött hozzá egy beteg, és megkérdezte tőle, hogy kérte beutalót. És ez egy fiatal doki volt, kérte a beutalót, és kérdezte nem is tőle kértem, az asszisztensnőtől. És kérdezte a doktor a beteget, de hát miért kell beutaló? És elmondta a beteg, hogy mert szeretné a kórházba ezt megcsináltatni. És mondta, hogy de hát ezt én is meg tudom így csinálni. És megcsinálta a vizsgálatot, és 2 nap múlva visszahallotta a faluban, hogy a beteg panaszkodott, hogy milyen orvos az ilyen. Régebben a volt doktorom beküldött a kórházba. Pedig megoldotta, nem kellett bemennie. És nem az volt, hogy hálás volt a beteg, hogy fantasztikus, hogy ez megoldotta, hanem hát korábban engem beutaltak ugyanezzel a problémával. Tehát ebből a válaszából arra következtethetek, hogy mondjuk az orvos nem mindig, vagy nem szükségszerűen kell, hogy igazat mondjon? Igen, tehát az betegek azt várják nagy esetben, hogy akkor is azt mondjam, hogy tudom, hogy mi van a baja, hogyha nem tudom. Például most a koronavírus alkalmából hányszor kellett nem az igazat mondania, magyarul hazudnia, ha megkérdezte a beteg, hogy ugye túlélem, doktor úr? Nem hazudtam. Erre az korrekt választ azt, hogy nem tudom megmondani. És ezt megmondta minden betegnek? Hát nem, hogyha persze Tehát ha nyilván olyan szituáció volt, hogy tudom, hogy nincsen nagy probléma, akkor megmondtam, hogy na hát azért itt nem járunk. De hogyha felmerült az, hogy a beteg mondjuk intenzív osztályra kell, akkor elmondtam, hogy tehát ilyenkor azért nem kell, nem tudom, pátoszosan beszélni, hanem elmondom, hogy kedves beteg, az ön állapota jelenleg azt teszi lehet, hogy itt kezeljük az osztályon, de amennyiben súlyosbodik a helyzet, és a légzési elégtelenség odáig fajul, akkor lehet, hogy ez a fajta oxigénpótlás, amit itt tudunk adni, nem elég, és lehet, hogy egy olyan helyzetre lesz szükség, hogy át kell menni az intenzív osztályra, ahol jobban tudják lélegeztetni. De ez nem ugyanaz, mint amit én kérdeztem. Amikor pontosan tudja, hogy nem fogja túlélni. Vagy tudta. Volt ilyen? Persze, hogy volt ilyen, de nem fogom azt mondani a betegnek, hogy adja fel, ne küzdjön tovább, hát meg fog halni. Ilyet az nem ugyanaz, hogy azt mondja, hogy adja fel, vagy azt mondja, hogy sajnos nincs remény. Akkor feladja a beteg? Nem, akkor fel. És akkor is nagyon biztosan... Azért maradjunk annyi, hogy egy fertőző betegségnél mindig van remény. A fertőző betegség a legtöbb betegek
betegünknél az, amiből meggyógyul. A magas vérnyomást karban lehet tartani, nem gyógyítható. A cukorbetegség karban tartható, olyan értelemben nem gyógyítható, hogy nem tudom meg nem történté tenni a cukorbetegség. A fertőző betegség az meggyógyulhat. Hát gyakorlatilag azt szoktuk mondani, hogy a fertőző betegség az antibiotikumok, hogyha bakteriális gyulladásnál oki terápiát tudok adni, el tudom tüntetni belőle. A magas vérnyomás, hogy elmesszesednek az ereink, elmerevednek, és akkor magas vérnyomás, azt nem tudja kiszedni belőle senki. Egy újságcikkben ugyancsak azt mondta, hogy ez a járvány az egészségügyben dolgozókat teljesen megváltoztatta. Miben változtatta meg úgy amblok a koronavírus az egészségügyben dolgozókat? Azért gondoljon bele, most mondok egy urológust, aki nem tudom milyen hólyagtumort, én se értek hozzá, most úgy beszélek róla, lehet, hogy otthon majd megkapom érte a magamét, vagy nem otthon, hanem a kollégáktól, aki nem tudom milyen műtéthez a specialista, most ő is a lázas beteget látta el. Nyilván ez nem a komfortzója, nem ehhez volt hozzászokva, ő azt a műtéti típust meg tudja csinálni, vagy nem tudom én micsoda, nem ez volt hozzászokva. Ki kellett mozdulni a komfort. Nekem is ki kellett mozdulni a komfortzónából, alapvetően a fertőző osztályon nem légúti betegekkel foglalkoztunk. Nekem ez inkább, és tényleg ez tüdőgyógyászat bizonyos szempont, sőt, tüdőgyógyászat, itt tüdőkárosodás van, meg persze érgyógyászat, mert embólia van, meg egy csomó minden más, meg hasnyálmirigygyulladás, meg sok minden más. Mindenki egy kicsit, ez azt jelenti, hogy belekóstolt a másik szakterületébe is. Pontosan. És azért, hogyha valaki 30 évet csinál egy adott szakterület, onnan visszamenni az általános ez egy valamiféle belgyógyászati vonal, azért az egy nagyon kemény. Az egészségügy összeomlásáról így fogalmazott, ha ez bekövetkezik, azt abból lehet majd tudni, hogy drasztikusan csökken az ellátás színvonala. Nem következett ez be akkor, amikor március végén például több mint 1500-an voltak lélegeztetőgépen, és 90%-uk meghalt. Mi kell ennél több ahhoz, hogy megállapíthassa és kimondhassa azt az ember, hogy az egészségügy összeomlott? Igen, de ne várja tőlem, hogy azt mondjam, hogy ilyen szarok vagyunk. Tehát ezt nem fogom ezt mondani. Egyrésztről, mert ez egy... Én nem is az önök nyakába valom nem kéne egyes szám első szemébe, vagy többes szám első szemében. Én azt gondolom, hogy ebben az egészségügy állapota igen nagy mértékben benne van, és ez bizony az összerogyásnak legalábbis a kezdeti jeleit mutatja. Olyan értelemben nem rogyott össze, hogy ezt biztosan merem állítani, hogy klasszikus értelemben ellátatlanul nem maradt senki. Tehát akkor is ezt mondja, azt olvasom, hogy azért haltak meg annyian, mert ugyan volt elég számú lélegeztetőgép, de nem volt, aki ellássa a koronavírusos betegeket. Szakápoló főleg, de szakorvos sem minden esetben. Igen, de ezt... Na most az optimális ellátás, most mondok, Angliában, nem tudom, olvastam erről valami, most minden előjött, Angliában egy intenzíves beteget heten ugrálják körül, vagy 8-an van közötte, 2 orvos, nővér, dietetikus, gyógytász. Magyarországon ilyen sose volt. Hát sose volt, hogy egy beteget heten ugráljanak körbe, és most volt olyan, igen, hogy 5 beteget látott el egy nővér, ami nyilván csökkenteszi, de ez nem az összeomlás. Hát azért itt nem arról, csak sokkal többet kellett melózni ahhoz, hogy gyógyítsunk. Sokkal többet kellett belerakni, de azért nem omlott össze. Tehát azért persze az, hogy rosszak az eredmények, de máshol is rosszak az eredmények. Lehet, hogy nem ilyen rosszak, de azért nem is biztos, hogy mindenhol. A halálozási statisztikát mégiscsak vezeti Magyarország. Igen, de ez Magyarország, egyébként is vezettük a halálozási statisztikát, a nem tudom én milyen rákokban, meg a nem tudom én. De külön mérték most kifejezetten a koronavírus járvány áldozatainak a számát, és az ország lakosságára vetítve olvastam, hogy a statisztika élvonalában vagyunk. Oké, aláírom, ez így is van, és nem is tisztem megvédeni, de gondolj bele, ez egy több tényezős dolog. Hát egyrészt van egy beteg anyagunk, tehát hozott anyagból dolgozunk, tehát Magyarországon jók vagyunk elhízásban, jók vagyunk dohányzásban, jó vagyunk alkoholfogyasztásban, jó vagyunk szerhasználatban, jók vagyunk sok mindenben. Hát azért, amikor bejön egy 175 kilós dohányos, nem tudom én, 50 évesen már ilyen hatalmas viszerekkel, meg nem tudom én, krónikus lábszárfekéllyel bíró beteg, akinek nem azért van lábszár, tehát azért van lábszárfekély, mert nem kap elég oxigént a lábhoz, még sose látta orvos, mert nem ment el vele. E tekintetben is a magyarok nagyon későn mennek orvoshoz, ez egy statisztikai tény ugyancsak, ugye? Egyértelmű, tehát erről beszélek, és utána ez az embert elkapta a koronavírus, és leterítette. Most erről ki a hibás? Az egészségkultúra? Mindenki benne van egy picit, és a beteg is benne van egy picit, de azért azt tudni kell, hogy azért minél fejletlenebb egy egészségügy, a statisztikája is annál rosszabb vagy hamisabb.
Hát igen? Hát tehát ön megkérdőjelezi ezt a statisztikát? Nem a miénket kérdőjelezem meg, hanem akik nagyon jó, egy fejletlenebb egészségügyel bíró országban. Egy afrikai országban hol lesz pontos adat arról, hogy ki hal meg ki miben hal meg. Ahol egy 400 ágyas osztályon egy orvos van, ott is van ellátás, csak olyan, amilyen. Ezt a statisztikát ön hogy értékeli, ha jót olloztam ki, hogy 2500 intenzív terápiás orvos dolgozik Magyarországon, és 2000 intenzív terápiás szakápoló. Ez kevés, vagy éppen elégséges egy ilyen méretű országhoz, mint Magyarország? Na erre azt fogom mondani, hogy nem értek hozzá. Mert nem vagyok intenzívebb terápiás szakorvos, és fogalmam sincs, hogy mennyi az optimális száma, mennyinek lennie kéne, mennyi a sok és mennyire kevés. Ebben, mint infektológus biztos, hogy nem fogok megnyilvánulni, mert nem is tudnék erre konkrét választ adni. Viszont azt el tudom mondani, hogy a Covid-járványban egy olyan ország sem volt, ahol elégséges lett volna az intenzíves orvosok és intenzív terápiás szakápolók száma. Ezeket nem lehet csak úgy leallgatni, hogy van egy titkos szekrény, ahol van 100 orvos, meg 200 nővér, azt behívjuk őket, hogy most gáz van, gyertek be. Ugye ön a Magyar Orvosi Kamarának is egy tisztségviselője, Borsod megyei elnöke. Így van. Kiharcolták az orvosok béremelését, amivel sikerült az osztrák orvosok bérének 55%-ára feltolni a magyar fizetéseket. De vajon mekkora része van a rengeteg halálesetben például annak, hogy alig van intenzív terápiás nővér, akik ma is egyébként szinte évbérért dolgoznak? Van szerepe. Van szerepe? Van szerepe, persze. Nyilván ezelőtt 20 éve nekem azt mondták, hogy ha megnyílik egy áruház a városban, akkor a főorvos vagy a kórházigazgatók bajban vannak, mert egy csomó nővér elmegy oda dolgozni. Persze, nyilván. Hát, de erről a országnak 1000 példát tudunk hozni. Persze, van elég nővér, nincs, van elég orvos, nincs. De én mindig azt mondtam, hogy ne csináljunk úgy, mintha ez valami újdonság lenne. Tehát, hát sok éve vagy évtizede halmozódik. Igen, én szoktam mondani, mindig a pénzügyi kérdéshez el lehet jutni, a fizetésig. Hát persze, nyilván. Ugye még mindig csak ott tartanak önök orvosok, mint az osztrák orvosok bérének 55%-a. Igen. Tehát a felét keresik. Oké, hát persze, nyilván, de az osztrák GDP-nek is ott járunk, hogy nem az osztrák GDP-vel. Ön ilyen megértő, vagy ez a kamarai tagságából adódik, hogy önnek megértőnek kell valamennyire mutatkozni, hogy a politikával ne kerüljenek összetűzésbe? Nem gondolnám, hogy engem különösebben megértőnek kéne lenni, de nem csinálok úgy, mintha a Marsról jöttem volna, tehát egy csóri ország, csóri egészségügye, tehát azért lehet, hogy ez csúnya kifejezés volt, de én nem gondolnám, hogy úgy kéne tennünk, mint hogyha Németországban vagy Franciaországban lennék. Én mindig azt szoktam mondani, hogy hasonlítsák össze, én voltam Németországban, kórházba, láttam, hogy néz ki egy német reggeli, meg hogy egy magyar reggel. Hát a német reggeli az olyan, mint nálunk egy ilyen 4 csillagos szállodába, nálunk meg nem olyan. Hát igen, ez van. Mi a prioritás mindig? Mire költünk? Az mindig egy Kubában, ahol ugye harcosan jók az egészségügyi ellátások, történelmi okai vannak, hogy jó az ellátások. Azt hiszem régebben volt egy ilyen adat, hogy jobb azt hiszem a csecsemő halandóság, mint az USA-ban. Lehet, hogy hülyeséget mondok, de volt valami ilyesmi adat. Hát miért? Mert ott az volt a prioritás. Ne csináljunk úgy, mintha ez korábban nem így lett volna. Magyarországon ilyen egészségügy van. Azt hogy értette, hogy a járvány nélkül még mindig lenne hálapénz? Tehát a hálapénz sok évtizedes kérdését vagy problémáját a járvány egyszer s mindenkorra úgy tűnik, hogy megoldotta. Összeért ez a történet, tehát egyrésztről egy olyan új kamarát választottak meg a tagok, a küldöttek, aki az 1001 orvos hálapénz nélkülből jött, akik hálapénz ellenesek, varaszolvencia ellenesek voltak. Tehát egyrészt ez a generációváltás. Tehát volt egy akarat a tagok részéről, hogy szüntessük meg a hálapénzt. Na most ez csak akkor találkozik a valósággal, hogyha a politika részéről is volt akarat. És gyakorlatilag itt két nagyon szerencsés, mert jött egy világjárvány, ami ráirányította a figyelmet erre a helyzetre, a világjárvány eltörölte a hálapénzt, és mit csináltak? Az egyetlen logikus lépést. Ha van a kamarának egy olyan új vezetése, ami el akarja törölni a hálapénzt, a tagok ezt akarják, ez az orvosok igénye. Hát már mint azoké, akik a kamarában képviseltetve. Már akinek. Oké, rendben, de én azt mondtam, hogy amikor felmerült ez a kérdés, mindig azt mondtam, hogy hogyha valaki ebben problémát, figyelj, haver, csinálj egy csoportot, hogy 1001 orvos a hálapénzért, futtast fel, és próbáld meg visszaállítani. Hát, hogyha te azt van még ilyen ambíció, azt tapasztalja? Hogy, hát azért volt olyan orvos, akinek nem is kevés, akinek a bére nőtt, de az összjövedelme csökkent.
persze. Igen, hát ezek az úgynevezett orvosbárók, vagy professzorbárók, ahogy hívja a köznyelv, mindegy, hogy akik hívjuk. x millió forintot is képesek hálapénzből egy hónapban akik jól kerestek, azok... Azt meri mondani, hogy ez most megszűnt? Tehát ettől a jogszabálytól a hálapénz az kiiktatódott a rendszerből, úgy gondolja? Pontosan merem mondani. Azt nem mondom, hogy megszűnt, de azt merem mondani, hogy ez meg fog szűnni. Nem létezik, nem tudom elképzelni azt a politikai akaratot, ami ezt visszacsinálná. Ezt nem lehet visszadugni. Nem is a politikai akaratra, nem is a központi. De ez büntethető előbb-utóbb. És akkor is megtalálja a magyar majd az egérutat, vagy a mindent el tudok képzelni, de sokkal inkább úgy gondolom, hogy át fog terelődni ez a történet a magánegészségügybe, és kontrollált körülmények között megfelelő adózás mellett fog ez lecsapódni. Magában miért ilyen sziklaszilárd az a fajta gondolat, hogy már pedig hálapénz nem lehet az egészségügyben? Azért, mert az ront el mindent. Azt teszi ilyen egyenlőtlenné a viszonyokat. Maga soha nem is fogadott el ezek szerint? Nem vagyok szent. Azt tudom mondani, hogy szinte soha nem fogadtam el. Ahol én dolgoztam, a fertőző osztályon nem volt hálapénz. Miért? Nem tudom, mert nem volt. Mert nálunk bejön a beteg, megadjuk az adekvát terápiát, 3 nap múlva meggyógyul és hazamegy. Ráadásul nekem mindig azért akartak fizetni, hogyha akartak, hogy ne legyek, ne engedjem haza, tartsam még benne egy hétig, stb. Tehát, hogy ilyen nem nem hálát éreztem belőlem, valami plusz szolgáltatást akartak adni. Na most ez annyira minimális volt, hogy nekem azért a minimális pénzért egyszer nem érte meg művigyort magamra előltetnem, és megváltoztatnom a személyiségemet. Nem mondom, én nem vagyok szent. Tehát, hogyha fixen tudtam volna, hogy x 100 000 forintom van belőle havonta, akkor lehet, ki tudja. De akkor lehet, hogy elfogadom. Hát akkor lehet, persze. Lássuk, ez idő után igen, tehát a hálapénz egy pici eltorzítja a lelket. Tehát, hogyha kapok 10 embertől, vagy 10 emberből 9-től, akkor a 10-től is fogom várni. Én azt gondolom. Mert hát, ha 9-től kaptam ettől a 10-től, vajon miért nem? azért valljuk be, hogy a hálapénz az nem egy szép történet. Tehát de hasznos. Hogyne, hát a pénz jó dolog, persze, nyilván mindenkinek jó dolog a pénz, ráadásul megolajozza a rendszert, hogyne. De attól még nem egy szép történet, hát ez a köszönöm főorvos úr, és akkor ilyen, köszönöm, mikor tudnék főorvos úr a 2-esben beszélgetni, azért ezek a tiszta méltatlan szituációk. Tehát egyébként... Ilyenkor mit csinált maga? Hogyan viselkedett? Nem jön szóba, megmondtam, hogy kész, nem. De nem hittek a fülüknek. Nem, azt mondták, hogy nem mondjak már ilyet, ez hülyeség. Csak provokál. Hát nyilván, na most van olyan is, amikor az idős néni elkezd sírni, hogy akkor én semmiben nézem. Hogy ha én ezt nem fogadom elő, én azt bizonyítom belőle, hogy nem is akarom őt meggyógyítani. És ilyen helyzetben mit kezdett? Volt. Hát ezzel ilyenkor, vagy azt csinálja az ember, hogy nem tudom, elrohan, vagy nem tudom, mit csinál, vagy volt olyan, hogy na ezek azok, amikor elfogadja az ember. Hát jobb a betegnek, volt ilyen, nagyon ritkán, aztán azért megkeményítettem a szívemet, és ezeket sem. De azért ez kellett, hát azért sajnálom a beteget, hát mégiscsak valami empátiás készségem van benne, hát vagy mint orvosként, és van egy beteg, aki azt hiszi, hogy attól jobb lesz neki. Ugye a hálapénz, az korrupció valamilyen formában, és a korrupciónak a definícióján úgy tanultam a jogászoktól, hogy vélt vagy valós. Na most ez a lényeg, hogy vélt. Hogy azt hiszi, hogy ha ad nekem, akkor neki jobb lesz. Na most... Egyébként állítja, tehát, hogy a pénznek nincsen ilyen rendezőelv szerepe? Tehát, hogy annak a betegnek jobb az ellátása, jobban odafigyel rá az az orvos, aki elfogadta a hálapénzt, mint arra, aki egyébként nem adott ilyet? Sokkal kevesebb, mint amit gondolnak erről az emberek. Igen? Szerintem sokkal kevesebb. Inkább a személyes kapcsolatoknak a pénz azt egyengeti azt az utat X főorvoshoz, X professzorhoz. Hát az is sokat számít adott esetben az ellátás, hol helyezik el a beteget, hogy figyelnek de a beteg nem feltétlenül tudja, hogy az X főorvos úr Z tanítványa ugyanolyan jól megcsinálja ezt. És azt meri most már mondani, hogy ez a jogszabály létrejött, és ez most már ugye hatályban van, hogy ez egy pillanat alatt ki is iktatta a rendszerből a hálapénzt? Nem, hát azért... Ugyanúgy mennek azért még a... Nem ugyanúgy. Nem ugyanúgy. Egyrészt azért... Hány százalék akadt mondjuk? Ki tudja. Hát éppen ez a lényeg. De mi az érzésem? Mennyiben? Felében? Nem tudom. Harmadában? Nem fogok semmit sem mondani. Nem tudom. Fogalmam nincs. Azt tudom mondani, hogy vannak olyan területek, ahol a kollégáktól tudom, hogy teljesen eltűnt, és van, ahol nem. Nyilván itt kell azért egy főnöki hozzáállás is, tehát azért nem. Tehát van, ahol tényleg van, ahol teljesen eltűnt. Tehát, de azért hozzá kell tenni, hogy most nem normális egészségügyben vagyunk. A hálapénz az a tervezhető beavatkozásoknak
forrása, vagy hogy mondjam, ott mennek a legnagyobb, tehát ugye a tervezés. Mostanáig nincsenek tervezhető beavatkozások. Fel sem merült. Igen, a java majd most jön, ennek a próbája most lesz a puding próbál. Amikor már az nincs biztos. Annyi koronavírus. Az biztos. Felértékelődött az ön szakmája? Meglátjuk. Lehet. Nem hiszem, a hierarchiában hol volt körülbelül? Sehol. Hát eleve kevesen vagyunk, meg azért ez mégiscsak egy specializmus, meg egy olyan azért nem volt, olyan a háború, hát 50 éve nem volt nagy háború Európában, vagy 50-70. 70 éve. 70, igen. Tehát 70 éve nem volt, és erre szoktam azt mondani, hogy gondoljon bele, hogy ez a mostani helyzetben, akár milyen kulturáltak vagyunk, legyártjuk a vakcinát, és szétosztjuk egymás között, csak pénzt adunk érte. De régebben egy ilyen helyzetben szem háborúztak volna. Nem? Igen, valószínűleg. Vagy azt csinálta volna az angol, hogy előállítja a vakcinát, az csak az angolnak adja el, mert én tojok rá, hogy mit gondol a többi kórház. Ehhez képest központi elosztás volt, meg mit tudom én, próbálkoztunk, meg nem tudom, szegény alap, vagy a szegény országoknak valamennyit biztosítani. Hiszem ahhoz képest, hogy mondjuk mi lett volna itt mondjuk 100 évvel korábban egy hasonló szituációban, teljesen kulturáltan oldjuk meg, hát ahhoz képest. Azt mondta egy interjúban, hogy jól ki is lehet égni ebben a munkában. Hát jól ki lehet égni, igen. Az milyen? Hát igen, többféle én szoktam így definiálni, az egyik ez az üvöltős, tehát ez lehet ilyenkor, hogy fontosan üvöltözik, tehát hozzászólnak és már üvölt, tehát van ez a kiégésnek egy fajtája? Igen, amikor minden idegesíti. Van a másik, az a leszarok mindent, majd kivágják. Nem tudjuk kivágni, így lesz, értjük a szót. Tehát ez a mindenre tojok, tehát semmi nem zökkent ki. Egyébként az nem feltétlenül rossz, tehát azért amikor valaki olyan hidegvérű, hogy orvos esetében ez nem feltétlenül nem rossz? Feltétlenül. Én láttam olyan van ilyen élő bemutató, amikor ilyen műtét típusokat élő showba, pipshowba lehet nézni, hogy csinálják, és amikor láttam tényleg vérprofi gasztroenterológust, és akkor spriccel a vér, és akkor some bleeding, egy kis vérzés, és meg is oldotta pillanatok alatt, én meg már ájultam le a székről, úgyhogy csak néztem, hogy mit csinál, tehát meg van, akik művészek ebben a történetben, tehát nyilván egy ilyen doki, az már a 28 000. Ilyen típusú beavatkozását csinálja, és pontosan mindent vérprofin tud, de ez egy picit azért ki kell égni, hát hogyha ugyanúgy izgulna, mint az elsőnél, az jól is néznénk ki. És én azt mondom, hogy ha jól ég ki az ember, az nem gáz. Tehát az a lényeg, hogy egy picit olyan nyugodtabbnak tűnik, tehát már nem... De egyfajta távolságot tart a betegtől, az állapotoktól? Egyfajta távolságot tart, egy picit el tudja magát, mert azért haza kell menni. Tehát azért 3-4-kor letesszük a lantot, azt én hazamegyek, és otthon a családnak nekiesek, így is nekiesek, tehát apa ügyeletes volt, és akkor most csönd van, mert így is idegbeteg. Igen, otthon hát ezt persze, így nyilván, kell. Tehát tudják, tehát azért, hogy akkor nem én vagyok a legnyugodtabb fószer a világon, és azért az jó, hogyha nem élem bele magam annyira, mert azért, ha minden egyes halált megsiratta az ember, akkor beleőrül. Nyilván fáj, de tudni kell valamit elfogadni, hogy most 80 éves vagy fiatal, de sok betegsége van, és hát szinte biztos, hogy megtörténne, és akkor megtörténik. Ön is sztomatizálódott? Hogy ez azt jelenti, hogy valóságos betegség nélkül is tüneteket észlel az ember magán? Nagyon. De ez egyébként tehát bejön egy rühes beteg, mindenki elkezd vakarózni, tehát ez automatikus, tehát ezzel semmit nem lehet kezdeni. Nagyjából ugyanez a szomatizáció. Én is mértem a hőmet állandóan. És ennek következtében jár az ember orvos, pszichológushoz igen, is? Igen, mondjuk például ez is, de én amúgy is jártam. Aha, tehát ez jó volt dumálni. Mai napig jár pszichológushoz? Igen, mindig, hol ez ilyen hektikus, hol egy picit többen, hol nem, hogyha eszembe jut, akkor felhívom, tehát nyilván én nem úgy kell megyek. De a munkájával kapcsolatos dolgokat osztja meg a szakemberrel? Persze, az életemet, és az életemnek a részem a munkám is, tehát hogy persze, tehát nyilván. De milyen mélyen avatja be, tehát milyen mélyen kér vagy ez kap segítséget? Ez egy szakpszichológus, aki ott dolgozik a kórházban, tehát pontosan tudja, hogy mi a helyzet. Tehát nem úgy kell elképzelni, hogy bemegyek, és akkor lefekszem a díványra, és akkor innen beszélgetünk. De nem olyan, mint hogyha egy baráttal beszélgetnénk. Ugye a haver meg a pszichológus között szem az a különbség, a haver az azt mondja, amit hallani akarok, a pszichológus nem. Az rá fog világítani pontosan, hogy te biztos, igen, és akkor tehát, hogy az nem rossz dolog egyébként. A pszichológus egyébként minden egészségügyi dolgozónak járt, amíg tartott intenzíven ez a járvány? Hát a minden egészségügyi dolgozó elmegy pszichológushoz, ha akar. De most ez így, hogy jár azért, mert ha akar, elmegy. Kimerült ebbe a bő egy évbe, ami koronavírusosokat kezelt? Nem kimerültem. Ez most biztos, hogy megint vagy kapok érte, én unom.
Milyen értelemben? Hát unalmas, ugye nem jó egy betegséget kezelni. Ja, hogy elunom ebben a nagy számban, igen, ebben a nagy mennyiségben, hát most, hogy csak ezzel foglalkozik. Igen, hogyne. Hát azért olyan, mintha önnek ugyanaz lenne a beszélgető partner állandó. Hát most már, tehát, hogy már megint egy covidos, hát persze mi más. Tehát, hogy azért az elején izgalmas volt, mert a bejövő betegeknek a 100-ból 1 volt covidos. Ugye a többi kollega azt gondolta, hogy covidos, mert már a szemeállásából gondolta, hogy akkor még nem volt covid, de már covid volt magyarul. Tehát covidos beteg még egy darab se volt, de már mindenki covidot víziónált. Aztán eljött az, amit teljesen mit értünk hozzá, hát tudtuk, amikor 100-ból 100 beteg covidos. Vagy ha van egy néha mondó, hogy végre láttam egy nem covidos, de az is covidos. Tehát, hogy azért unja az ember. Én is azért a gasztroenterológiai területet azt jóval lejjebb kellett építenem, mert most ugye az infektológiák... Az a másik. Igen, a másik szakvizsgám. És az nekem azért hiányzik valahol. Tehát, hogy azért én korábban pont azért nem mentem sebészi, vagy ilyen műtétet, mert nem bíztam a saját manualitásomba, és amikor elkezdtem a gasztroenterológiát csinálni, most nem az, hogy akkora, nem tudom én, de az a bérrendszeri emésztőrendszeri betegségekkel foglalkozó. És ott azért van egy kis manualitás, és azért ott ráéreztem az ízére, hogy wow. Hát. Hogyan tekint majd szakmai életének erre az 1-1,5 évére vissza idővel? Mit gondol? Ott voltam annál, amikor egy évvel azután, hogy kijött egy vírus, meg volt rá a vakcina. Hatásos. Ilyen értelemben a tudomány nagyot lépett előre, biztos. Ugye? Én mindig azt mondom, hogy ez egy csoda, olyan, a holdra szállás, vagy nem tudom. Lehet, hogy de sincs kellőképpen tudatosítva az emberekben. Nincsen, nem értem. Hogy mekkora dolog, hogy 1 éven belül, vagy 1 év alatt, szűk 1 év alatt megtalálták a gyógymódot, hogy hogyan lehet ezt megakadályozni. Ezt hogy ünnepelni kéne. Igen, tehát pontosan, hogy vakcina. Mit tud már a tudomány? Korábban 7-8, meg 10 év telt el, ugye? Hát meg még több, meg igen. Meg van olyan vírus, amit 89-ben fedeztünk fel, és most 2015-től mondjuk már lehet gyógyítani, a hepatitis C. Tehát, vagy előtte 89-öt nem is ismertük. Most meg mindent fölismertek, sőt a gyógymódot is megtalálták. Mindent föl. Most ugye a kínaiaknak ebben nagy szerepük volt, mert egyből a vírusnak a szekvenciát, meg mindent egyből rendelkezésre bocsátottak. Na most ez a másik. Az, hogy ilyen gyorsan elindultunk arról, hogy az elején ilyen A gyógyszert adtunk, B gyógyszert adtunk, aztán rájöttünk, hogy nem jó az A, nem jó a B. És akkor most van ott, hogy akkor megmaradt 2 gyógyszer, ami ilyen-olyan, de mégis csak úgy tűnik, hogy valamelyest működik. Tehát azért, tehát tudjuk őket kezelni. Elkezdtek 1 év alatt letisztulni, hogy most ez is egy folyamat volt, az elején ezt a gyógyszert adtuk ennyi dózisban, most már nem adjuk olyan dózisban, mert látjuk, hogy nincs értelme olyan dózisban. De 1 év alatt, tehát nem 10 év kellett hozzá, vagy 20 év. Az biztos, hogy az infektológia ennél nagyobb reflektorfénybe sose fog kerülni, mint most. Köszönöm szépen, most tartunk nem több, mint 10 másodperc szünetet, és egy kicsit utána még folytatnám, jó? Váratlan meglepetés. Igazi Omnia pillanatok alumínium kávé kapszulába zárva. Fedezd fel a Dauberberz Omnia Nespresso gépekhez készült újdonságait. És akkor jön tulajdonképpen a beszélgetés utolsó harmada, ugyanis elhatároztam, amikor ebbe a sorozatba belekezdtem, hogyha olyan emberrel, olyan vendéggel lesz dolgom, aki vitte valamire, az interjú utolsó harmadában vagy negyedében arról próbálok érdeklődni, hogy milyen akadályokat legyőzve jutott oda, hová jutott. Hát, ha ez mások épülésére szolgál, vagy legalábbis valamiféle viszonyítási pont lesz más ember életében. Ön például miért az orvosi pályát választotta? Szerintem orvosra 2 fajta ember szokott menni. Az egyik, akinek a szülei orvosok, és akkor tovább viszik a hagyományt, mert ezt látják. Az ön szülei nem? Nem, így van. A másik meg az, mondjuk én jó voltam biológiából. Ennyi? Ennyi. Tehát nem kell. De semmiféle ilyen orvosi hivatástudat nem szólította meg? Semmi, nem volt ilyen, hogy néztem, nem tudom, a vészhelyzetet, és akkor én akartam lenni green doktor. Sőt, annyira, hogy nem is. Volt a családomban orvos, távolabbi rokonság, de tehát nem olyan közeli, tehát olyan értelemben volt távol, hogy nem találkoztam vele mondjuk minden héten, és nem jött a kórházas sztorikkal, vagy a nem tudom én micsodával, tehát ilyen értelemben impulzust nem kaptam tőle, vagyis hát valószínűleg utólag kaptam, csak akkor még gyerekként ez nem tudatosult bennem. Tehát nekem van egy keresztanyukám, aki egyébként infektológus, de ez gyakorlatilag felnőtt orvosként esett le, hogy ő az. Hát gyerekként nekem ő csak a XY néni volt. Tanulni szeretett? Nem szerettem, ki szerettem, és hát nem tudom. Azért van olyan, találkoztam már olyan élvező leülni, és akkor... Igen, hát szóval ön nem. Hát nem nagyon. Tehát ilyen értelemben nem csak, hogy a pályaválasztása nem volt egyértelmű, még a tanuláshoz való viszonya sem volt nagyon intenzív. És menet közben jött a felismerés? Tehát volt egy olyan történet, hogy a
gimnazista másodikba, vagy harmadik körül, amikor rájöttem, hogyha nem fogok tanulni, akkor szívó van. Tehát, hogy többet fogok tudni kihozni az életemből, hogyha mondjuk szerzek egy diplomát. Külföldön ugye a diplomát az befektetésnek tekintik az emberek, ezért fizetnek is érte. Ugye ez az ingyenes diploma, ez ugye egy ilyen magyar vagy kelet-európai kuriózum. Azért, mert 18 éves kor fölött, az Amerikában is úgy tudom, hogy mindenki dolgozik, azért dolgozik, hogy mehessen iskolába. Na én erre idézve rájöttem, hogy nekem megéri. Magától vagy a szülei késztetésére? Nyilván biztos a szüleim is, persze, hát nyilván. Tehát a szüleim is mondták, hogyha fiam nem leszel jó tanuló, akkor szakmát kell tanulnod az érettségi után. Azt rájöttem, hogy szakmát tanulni az biztos jó, de én nekem mondjuk fizikai munkához olyan nagy affinitásom tényleg nem volt. Tehát, hogy én dolgoztam nyáron, meg sokat, meg mit tudom én, de azért azt láttam, hogy ha tanul az ember, azért többet ki lehet hozni a mindenféle szinten az életből. Ebből adódóan nem is tartozott az egyetemen a legelkötelezettebb orvostanhallgatók közé? Nem fogok finomkodni, nem. Tehát, hogy nem én leszek az, hogy azt fogja mondani az X professzor, hogy emlékszem rá, ott ült minden előadáson. Hát nem csupa ötösre vizsgázott. Hát nem, én bevallom őszintén, ritén végeztem, ugye Rita cum laude, summa cum laude, én a Rita voltam. Szoktam mondani, hogy még egy beteg sem mondta hajnali 2-kor, amikor feltem, hogy doktor úr, hogy végzett Rita, akkor maga ne vegyen fel, amikor küldjön ide másikat. Tehát, hogy azért valljuk be az egyetemen való, tehát nyilván most nem azt akarom mondani, hogy ne tanuljon senki az egyetemen, nehogy ez sugaljam, de tehát az, hogy én nem voltam egy miért tanuló, vagy mint a tanuló. De elvégeztem egy orvos. Az elköteleződés a pálya iránt valamikor megcsapta? Tehát az egyetemen egyszer csak jött valami, amitől azt gondolta, hogy ez annál érdekesebb, mint amit én erről képzeltem? Végig érdekelt. Tehát én nem azért tanultam, vagy nem azért nem tanultam, mert nem érdekelt. Nagyon érdekelt, tehát a szakma nagyon érdekelt. Nagyon érdekel. Tehát, vagy az orvostudomány engem kifejezetten érdekelt. Az más kérdés, hogy az első pár év az ilyen mikrobiológia, meg kémia, meg mit tudom, azért valljuk be, főleg a mikrobiológia, ugye az érdekes, mert infektológusként végig csak mikrobiológiával is foglalkozom, de az ilyen nagyon magolós tárgyak azért nem a szívem csücskei voltak. Amikor felsőbb éves lettem, 4. év, 5. év is, amikor már nem csak bemagolni kellett 2500 oldalt, hanem 800 oldalt kellett megtanulni, és lehetett érvelni meg, mert most valljuk be. Abban már volt logika. Abban már volt logika, mert az, hogy megtanulom a csontizmait, meg a nem tudom én, a részeit a csontnak, ahhoz én azt szoktam mondani, az orvostudományhoz nem agy kell, hanem fenék. Hát le kell ülni, azt be kell vágni. Hát nem kell sok fantázia. Sokan tiltakoznának, mert engem az orvos ismerőseim gyakran arról győznek meg, hogy ott bizony nagyon sok a gondolkodás, tehát a gondolkodva tanulás, nem pusztán a bevágás. Egyértelmű, de az első 3 évben szerintem hogy addig nem. Persze, addig nem sok. Utána persze, de egyébként a gondolkodást ki lehet hagyni, hogyha az ember bevágja a tankönyvet. Hát akkor is el lehet végezni? Hát persze, kiúzok 3 de milyen orvos lesz abból, aki csak tételesen tudja, nem pedig alkalmazás közben? Rossz. Nem? Nem, még abból is lehet orvos? Hogyne, hát azért gondoljon bele. A modern orvostudomány arra felé haladt, hogy egy checklista. Bejön a beteg, elmondja a tüneteit, labor check, ultrahang check, CT check, megcsináltam, és összerakom az eredményeket. Most is van, csak nem árt, hogy az ember közben gondolkozik, akár ki is hagyhat egy-két év. Persze, de attól még nem tehát azért sokfélék vagyunk. Hát, az egyetem alatt, a 6 év alatt nagyon sokat kellett tanulnia? Hát nyilván. De... Az nem úgy van, mint más egyetemeken, hogy bulizás, vizsgai időszakban aztán ülni a tankönyv mellett és megtanulni a tárgyat, hanem ott szinte végig, mert minden nap számon kérés van. Amit egyik nap leadnak, következő alkalommal számon kérik, nem? Hát az első években igen, később azért lazább ez a történet, amikor már egy picit, hogy mondjam, könnyebben lehet végezni. Azért nem kell ezt se túl misztifikálni, nagyon sokat kellett tanulni, mert ez egy ilyen dolog. Meg kellett tanulni. Az elköteleződés a pálya iránt megjön egyszer csak, vagy lehet, hogy nem is jön meg, de az ember attól még orvos lesz, mert megkapja a diplomáját 6 év után? Hát az elköteleződés az nem is pontosan értem, hogy mit kell ez alatt érteni. Hát valamiféle belső szenvedélyt, valami tüzet, hogy amit csinálok, az nem pusztán a foglalkozásom, hanem mondjuk a szakmám olyan értelemben, hogy áthatja az életemet. Az közben jön meg, szerintem. Hát valakinek biztos megjön előtte is, aki lát ilyen. Önnek egyáltalán ez megjött? Gyakorlatilag az egyetem után jött meg. Én az egyetem végig nem nagyon tudtam, hogy mit akarok csinálni. Annyit tudtam, hogy nem ilyen manuális szakma, ennyit tudtam. Én nem a nagy
diplomosztón végeztem, volt ilyen kis diplomosztó, 3 hónapot megcsúsztam magyarul, a 6 évet nem kötelező 1 év alatt elvégezni, 3 hónapot ráhúztam, és a kis diplomosztón végeztem. És utána ilyen keretrendszer volt, még mi akarok lenni, én olyan gyerekgyógyász vonal felé mozogtam, és hallottam, hogy infektológia, hogy hát ott 0-tól 120 évig kezelik a beteg, na ez nekem való, ennyi. De nem kell se túl misztifikálni. Az egyetemen vagy később soha nem ingott meg a tekintetben, hogy biztosan jó pályát választottál? Nem. Erre azt szoktam mondani, hogy nem. Tehát azért rájöttem a végére, hogy engem ez érdekel. Tehát nem tudnám elképzelni. Sokan voltak, akik meginoktak. Hogyne? Hát azért csomó orvos, amikor végeztem, azért mit gyógyszerügynöknek ment. Ami jó, most lehet, hogy ezen is meg fognak sokan sértődni, de ami azért nem olyan direktbe orvostudomány. Én olyan akartam lenni, aki gyógyít, úgy érti a dolgát. Tehát, hogy ilyen ezért is nem akartam nagyon specialista lenni, aki mondjuk egy szervrendszerre van rá specializálódva. Az elhelyezkedés könnyen ment? Könnyen. Akkor indult meg ez az én korosztályom elment külföldre már nagy részt. Nem akkor, amikor végeztem, hanem utána, de akkor a jobb élet a jobb pénz reményében. Így van. Akkor már az egész társadalmat, meg az egész politikát ők arcul csapta az orvoshiány, így fogalmazzak. Akkor ez már nagyon látványos volt, hogy kijön 100 ember, az csak 20 kezd el dolgozni. És általános orvos lett, de utána újabb hány év, míg infektológus lesz, majd pedig gastroenterológus? Hát az infektológia ez egy primer szakvizsga, az 5 év, és a gastroenterológia is primer szakvizsga, mert vannak ráépített szakvizsgák, tehát az még olyan 4 volt. Tehát a 6 év után még 5, meg 4 évet kellett meg még tanulni? A 2 között vagy 3 év kimaradt, és akkor igen. De ez inkább munka, tehát ez már a munkára ráépített tanulás, de azért ez nem egyetemre járok, hanem dolgozok, hát most nyilván, de azért nyilván tanulni is kell, de inkább az mégiscsak munka. Ezzel mondjuk a szakmai látóköre bővült, tehát valami olyan elhatározás lehetett, hogy minél több mindenhez értsen, vagy benne volt egyfajta anyagi megfontolás is, hogy minél több szakvizsgám van, minél több mindenhez értek, annál magasabb lehet adott esetben a fizetésem. Talán nyilván voltam tudatos, de nyilván egy idő után azért láttam, hogy ennek van egy nagy ilyen típusú előnye is, hogy keresettebb az ember, és nem is anyagi értelemben véve, hanem elismertségben, vagy presztízsben azért, hogy és a két szakma, azt a nézők nem feltétlenül fogják tudni, de az nagyon találkozik. Az infektológia, a gasztroenterológia egy csomó helyen találkozik, csomó vonalon, mágyulladás, hasmenéses betegség. Így ott magának is, hogy legyen Hogyne, tehát gyakorlatilag azért választottam ezt, mert az egyikből következik a másik, nekem. Egyébként ez nem egy olyan gyakori párosítás, de nagyon, tehát a régebben a klasszikus párosítás az belgyógyász infektológus, gyerekgyógyász infektológus. Hát az akut gyerekgyógyászati korképek azért nagy része infektológia volt régebben is. Tehát az akutról beszélek, a sürgősségi korképek. Naponta hány órát dolgozik? Ugyanannyi, mint bárki más. Az 8-at? Az 8-at. Reggel 7-re bemegy, mert az orvosok valami megfejtetlenokból korán kelnek. Ha néha beteg voltam kórházban, ott inzultáltak már, nem tudom én, szemlével, vagy minek hívják ezt, a vizittel, igen, 7:30-kor. Nem tudnak aludni az orvosok? Nem tudom, szerintem nem. És már 3-kor meg szeretnek hazajárni. Nem biztos, hogy hazamennek. Nem biztos, hogy lehet, hogy másodállásban mennek. Tehát leginkább ez napi 8 óra? Nem, tehát napi 8 óra, de hozzá kell tenni, hogy itt van az a csodálatos ügyelet, mint ön. Ezt sokan nem szokták tudni. Ez régebben, 10 előtt, vagy nem is tudom, 8 előtt úgy nézett ki, hogy bementem reggel 8-ra, benn voltam délután 3-ig, vége volt a munkának, de mindenki hazament, de én benn maradtam ügyelni, másnap reggel 8-ig, bejöttek a többiek, és akkor én még velük délután 3-ig benn voltam, és letoltam egy műszakot, tehát ez 36 óra volt így egyben. És akkor csatlakoztunk az Unióhoz, akkor jött be ez a pihent orvoshoz való jog, úgyhogy így 24 órát letolunk, és akkor másnap hazamehetünk. Amikor letudja a napi penzumot, akkor könnyen abba tudja hagyni a munkát, vagy haza is visz? Hát haza nem viszem, de nem tudom könnyen abba hagyni. Úgy értem, hogy gondolkodás, persze, vagy bármit. Van az ember fejébe. Tehát ahhoz kell a kiégés, hogy ne vigyem haza. Hogy otthon ne ezzel szórakoztassam a családot, hogy én erről beszélek. De igazából nem is jellemző ez, csak tehát ez nagyon fontos, hogy egy picit le kell tudni tenni, de azért az ember fejében mindig jár. Meg eszébe jut meg fejében, hogy jaj, megnézted azt a labort, meg mit tudom én, tehát nyilván ilyenek vannak. Nagy illetlenséget követek el, ha azt kérdezem, hogy 2 szakvizsgával, összesen ugye 10-valahány éves tanulással, de mindenképpen a pályakezdés után 17-18 évvel mennyit keres?
Én most már azt el tudom mondani büszkén, hogy erre végül is lehetek büszke, hogy a bruttó 1 millió forint fölött van a keresetem. Ez nyilván most lehet, hogy... De ez bruttó, na de ez mennyi ebből a nettó? Hát de hogyha még ráügyelek egy párat, meg stb., akkor azért megvan. Akár még a nettó 1 millió is meg lehet. Ez most lehet, én ezt nem sokalom. Miért sokalnál? Bárki is. Jó, de most nézze hozzá az átlagbért, meg a minimálbért. Persze nyilván, hogy egy csomóan fejében, hogy mondtad hát azt tegye mellé, aki ezt sokalja, jó, de korábban hol volt az a fizetés? Hát én amikor elkezdtem dolgozni, akkor mit tudom én, 2005-ben, akkor 87 volt a nettóm, 5 ügyelettel, 87 vagy 93, és akkor 5 ügyelettel megkaptam, mint én 117-et vagy 123-at. Hát nekem van rokonom, aki mindig röhögött rajtam, ő középkáder volt, hogy még mindig többet keresek, mint én, persze. Tehát ez ilyen röhelyes volt. Tehát, és előtte volt a 50%-os béremelés valamikor nagyon régen, akkor ott meg ilyen 40x ezer forintokat kerestek a dokik. Hát persze, tehát ez egy teljesen más. Ahhoz képest ez rengeteg. Persze nyilván, hogyha azt nézem, hogy mit tudom, egy csúcsmenedzser mennyit keres, vagy nem tudom én kicsoda banki szakember. Nem kell ezt megmagyarázni. Miért magyarázza túl? Szerintem hát igen, minden kiderült ebből, amit elmondott. 4-en vannak, ugye? Igen. Ebből a pénzből, ebből a bruttó nettó 1 millióból kényelmesen élnek? Igen. Van, amire nem telik, noha szeretné? Biztos. De fel sem erült. Tehát nem hát luxus kiadásokra nem telik. Nem tudom, nem vitorlázok, vagy nem tudom, vadászok, vagy nem tudom micsoda. Lehet, hogy telne, egyébként csak akarat kérdése lenne, hogyha erre. A prioritás, amiről beszélünk, de ez nekem nem prioritás, nem érdekel. Hát az ember a vágyát csak addig nyújtja, ameddig esetleg az igénye megvan. Igen, valószínűleg ebből a szempontból egy kicsit... Nincsen vágya, így, valószínűleg igénytelen vagyok ilyen szempontból ebből a helyzetből, igen. Tehát nem vágyom, nem tudom. Vágytam egy jó autóra, például azt megszereztem. De nem, megvette? Megvettem, igen. De nem egy extrém, különleges jó autóra. Milyen autóval jár? Egy Skoda Octavia RS. De legalább újonnan vettem? Újonnan vettem. Tehát nem egy-két éves? Ez mégiscsak egy ilyen kicsit olyan utcai sportautó. Igen. És mit csinál, amikor nem orvoslással tölti az idejét? Tehát mivel töltődik? Nagyon szeretek a barátaimmal találkozni. Azok szintén orvosok? Igen, igen. Én szoktam mondani, hogy nem nagyon szeretem az orvosokat, de hát mit csináljak, orvos vagyok, és a barátaim is szintén és orvosok. És akkor szakmáznak? Ne, francokat nem. Az első 5 évben szakmáztunk, most már nem. Most már csak jól érezzük magunkat. Csajokról beszélgetek? Hát, vagy mint tudom, alkoholt fogyasztunk, és jól érezzük magunkat. Orvos és alkoholt tényleg. Hát emberek vagyunk, tényleg, igen. Igen, csak játszom az eszemet, ne dőljön. Igen. És mondjuk szokott színházba, moziba járni, persze, kiállításra. Nyilván, igen, szoktam. Tehát elmegyek moziba, elmegyek színházba, elmegyek kiállításra. A koronavírust megelőzően mit látott utoljára, mondjuk milyen kiállítást, ha rákérdezem? Azt hiszem a Frida Kahlo-t. Itt fönn? Nemzeti Galériában. Igen, azt hiszem, azt láttam. És akkor ilyenkor tudja is, hogy ki Frida Kahlo, vagy akkor elmegy és engedi, hogy hasson magára, majd utána otthon végigolvassa mondjuk az életet. Nem, fordítva, előtte elolvasom, hogy nagyjából hogy átpörgetem, és utána úgy megyek el, hogy azért valamit tudjak, mert ne tűnjek már teljesen. És a jelenből, a szakmáján túl mi érdekli? Tehát mi az, ami foglalkoztatja, amiről szívesen beszél akár a barátaival? Politika? Igen? Közgazdaságtan. Főleg egyetemista korunkban nagyon politizáltunk, állandóan véremenő összecsapásaink voltak ezen a téren. Most meg úgy kell keresnem valakit, hogy tudjak vele politizálni, egy kicsit vitatkozzunk ezen a dolgon. Én szoktam mondani, hogy baloldaliak között jobboldali vagyok, jobboldali között meg baloldali, hogy azért biztosan legyen egy kis... Orvosok többsége azért inkább jobboldali az én tapasztalatom szerint, nem? Már csak a tradícióból adódóan is. Nem, erre azért nem vinnék mérget, de nem tudom, fogalmam nincs. El tudna egy jobb, egy tartalmasabb életet képzelni magának erre az életkorára, tehát 41 éves korára? Azt hiszem, jó vagyok. Jó, én nagyon szeretek élni, tehát ilyen értelemben az életnek ezeket minden szegmensét, tehát a munkámat. Én szeretem a munkámat, szeretem az életemet, szeretem a bulikat, mindent szeretek, tehát ilyen értelemben nincsen bennem tüske. Nyilván, hogyha mondjuk egy nagyobb anyagi bázissal, mondjuk szertágazóbb utazási dolgokkal, vagy nem tudom én, különlegesebb élményekkel, amiket kvázi azért nem csináltam meg, mert nem volt rá pénzem. Tehát az lehet, hogy azért mondjuk akár hiányozna is, de nem, egyik sem olyan, hogy most nem tudom, hogy alig van, hogy elmessek bungee jumpingolni, vagy nem tudom, mit csinálni, tehát, vagy nem tudom, helikoptert vezetni, vagy nem tudom, mit csinálni. De nyilván, hogyha lett volna ilyen szempontból egy anyagi bázisom, de fel sem merült, tehát nyilván ezért nem is vágytam rá, de akkor biztos, hogy nem tudom motorcsónakozni. De egyébként nincsen. Tehát ilyen értelemben jól meg vagyok. Az utolsó kérdésem, miért érte meg orvosnak lenni? Én nagyon szeretem ezt csinálni. Hát ez az életem, ez a munkám. Ja, nem az életem, mert azért, nem azért szoktam mondani, hogy nem azért
élek, hogy dolgozhassak, hanem azért dolgozok, hogy élhessek, tehát azért mégiscsak, de nem tudom elképzelni magamat másban. Jó volt önnel találkozni, Csilek András doktor. Ön azt hozta, amit gondoltam. Köszönöm szépen, hogy eljött és találkoztunk. Ma estére ez volt a műsorunk, 1 hét múlva jövünk újra. Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a kapszulás Dauegberts Omnia kávé.